Viharos a kőre kuporodva bámulta a tüzet. Hátát a barlang falának támasztotta. Pillái hamarosan elnehezültek, és furcsa, félálomszerű állapotba került. Különös nyugalom szállta meg ekkor. Nem bánt már semmit. Szerette Félt, a ligetet, a hegyeket. A Sámán barlang minden kincsét a katonáknak adta volna. Ebből a békés merengésből egyszer csak csúf, érdes horkantás riasztotta. Talpra szökkent. Azt hitted, vadmacska? Hogy kerülsz te ide? Fél a torkát köszörülte. Hát, azt akartad, hogy segítsek? Itt vagyok. Viharos csodálkozva bámult. Fél bizalmas vigyorral az arcán elmesélte. A katonák táborában járt. Ő ott nagyon fontos személy. A vezér szereti, mert jól érti a nyelvüket. Említette, hogy a ligetben éppen az ő kedves barátja Viharos lesz a törzsfő. Mikor megtudta, hogy a feleséged a régi, nagy sámán lánya, nagyon izgatott lett. Azt ígéri, ha elviszed neki ajándékba, visszavonul. Micsoda? Ha elviheti az asszonyt, visszamegy a tengeren, és soha többé nem látjátok. Nem hiszek neked. Te töpörödött. Alig várod, hogy a sámán barlang kincseit megkaparítsd. Ha a katonák elmennének, ki segítene nektek. Hogy a nagy sámán nincs többé, a katonák nélkül is miénk lesz a barlang. Abban ne légy olyan biztos. Viharos a vadász fölé hajolt, mire ő kirántotta a kését. Akkor belenevetett szúrós szemeibe. Hirtelen megragadta a szerszámot, és elvette tőle. Fél remegve várta, hogy mit fog tenni. Jól van, engedte le a kést. Csak játszottam, olyan bátornak tűntél. Amit mondtam, nem tréfa, mondta Fél morcosan. Szabadulj meg a nőszemélytől, és a vidék szabad. Nőszemély? Ezt nem erészed. Nem tudom, mit jelent, de valami nagy gonoszság lehet. Ne beszélj így Csillagosról. Mi így hívjuk azt a fajtát. Nem tudom a ligetben mi a neve. Akkor hát, napnyugtára a magas dombok felé, a hágó menti síkra vitt a nőszemélyt. Addigra a vezér is ott lesz. A sereggel. Mivel? Hát, sereg. Azt jelenti sokan. Ott lesz a rokonaival együtt. Jön az egész törzs. Fél felemelte a bal kezét. Jobb mutató ujjával sorra érintette az ujjait. Ennyi liget? Meg a vadászok? Védd el nekik a nőszemét, ha jót akarsz. Miért kell nekik Csillagos? Ő nem tud semmit. Hiába sámán lány, igazából még a gyógyfüvek gyűjtését sem lehet rábízni. Tévedésből néha mérges bogyót hoz reggelire. Egyszer majdnem meghaltunk miatta. Nem azért kell. A vezér magának akarja, csak úgy. Amúgy jól bánik az asszonyokkal. Van neki. A vadász feltartotta a kezeit, majd a mutató ujját végighúzta az egyik lábfején. Ez azt jelentette 15. Mindenfélét rájuk aggat, és folyton előttük térdel. Megbolondult tőlük. Nem lehet, hogy inkább engem nézel bolondnak? Csóválta a fejét Viharos. Bolond vagy, ha nem látod be. Így is úgy is övé lesz minden. Nekünk nem mindegy, hogy hogyan. Azt mondom, vidd a nőszemét a síkra, aztán éljünk békében. Ti ligetiek, meg mi vadászok a hegyen. Békében, jó barátságban. Ahogy akarod, húzta fel az orrát a vadász. Nekem mindegy.